Sziasztok, üdv a csatornámon! Most már jó ideje nem ültem le ide videót felvenni, csak vlogok voltak, meg hát nyári szünet volt, nyaralni voltunk, úgyhogy nem volt időm igazán annyira foglalkozni az ilyen leülős videókkal, de most megpróbálom elkezdeni pótolni. A mai videóban termékeket hoztam, főleg dekorkozmetikai, illetve sima kozmetikai termékeket szeretnék nektek megmutogatni. Tudom, hogy nagyon sötét a felvétel, de hát ez egy ilyen lakás, ez egy ilyen szoba, remélem, hogy amint átköltözünk a házunkba, ott már sokkal több fény lesz, és sokkal jobb minőségű felvételeket tudok készíteni. Úgyhogy a mai videóban picit sötétben, de szuper kozmetikumokat fogok nektek megmutogatni, ha ez érdekel titeket, akkor maradjatok velem. Szóval Nemo alszik, most már szerintem egy ilyen másfél órája, úgyhogy bele kell húznom, mert innentől számítva már bármikor felébredhet. Tudjátok, én ilyenkor mindig nézem baba kamerán, hát ennyit látunk belőle, ott csucsukál a kis pocok. Menjünk sorba, először szerintem a nem dekor kozmetikai termékeket mutatom. Az első egy micellás víz, néve a Urban Skin Detox Micellar Water 3:1-ben, eltávolítja a make-upot, tisztít, mattít, blablabla, bla, bla, zöldtől kivonattal, parfümmentes. Ennyi igazából, ami rá van írva. Jól működik, szépen leszedi a sminket. Én kicsit úgy vagyok a micellás vizekkel, hogy nem én vagyok a legmegfelelőbb alany ezeknek a tesztelésére és véleményezésére, mert én mindig leöblítem utána az arcomat vízzel, tehát igazából nem tudom, hogy hagyja rajta bármilyen réteget. Bár egyébként ezzel kapcsolatban éreztem egy picit, hogy mikor leöblítem vízzel használata után az arcomat, akkor érzek egy ilyen sejmes réteget az arcbőrömön, szóval tudja, hogy hagy valami réteget utána, de ettől függetlenül szeretem, nem irritál, nem mondanám, hogy csípte a szememet, de azért megéreztem, mikor belement. Szerintem újra fogom venni, de mondom, nem én vagyok a legjobb micellás vizek tesztelésében, nekem bevált, de ugyanúgy bevált nekem a Mixa is, vagy a Garnier is, szóval. Még a Bioderma az, amit már nagyon régóta szeretnék beszerezni, csak valahogy mindig sajnáltam rá a pénzt, mert nekem ezek tök jól működnek, de egyszer az is meg lesz. Ő volt az első. A következő egy arcmosó. Én nagyon szeretem a The Ordinary márkát, ezt szerintem tudjátok, és legutóbb, mikor rendeltem a SkinSmart-tól a szokásos niacinamid cink szérumomat, illetve a Geek & Gorgeous-nek a hyaluronsav szérumját, akkor rendeltem egy ilyen arclemosót is, ami sajnos nem vált be. Nem mondom azt, hogy nagyon nagy problémám lenne vele, de nekem nem szedi le a sminket, sőt, kétszer megmosom vele az arcom, és még akkor sem szedi le a sminket, csak kb. Félig. Nekem fura ez a krémes állag, tehát olyan, mintha zsíros réteget hagyna a bőrön. Nem egyébként, de valahogyan érzésem, hogy nem szeretem ezeket a krémes lemosókat. És ahhoz képest meg elég drága. Most pontosan nem tudom, mennyibe kerül, de ilyen 2000 forint felett volt. És szerintem ennél sokkal jobbakat lehet venni, simán DM-ben bármilyen Garnier lemosó szerintem jobban teljesít és sokkal olcsóbb. Lehet, hogy ennek az összetevői szebbek, én ezt sosem szoktam nézni, tudom, ez hiba, és tudom, hogy ez fontos, és sokan megnézik. Én nem szoktam ezzel annyira foglalkozni, de nekem ez akkor sem, úgyhogy ezt nem fogom újra vásárolni. A következő és egyben utolsó nem dekor kozmetika, tehát sima kozmetikai termék, ezt már nagyon régen vásároltam, de ez idáig tesztelés alatt volt. Ez pedig az Indolának a színező balzsamja, ez a Color Blaster színező balzsam. Ugye én most már egy pár hónapja ilyen, először ilyen rezes színű volt a hajam, most meg ilyen, hát hogy is hívják ezt, ilyen rose gold, mondjuk így. És a fodrászomat kérdeztem, hogy hogy tudnám reprodukálni azt a szint, amit ugye ő csinál, mikor kijövök frissen a fodrásztól, akkor ugye van egy ilyen színe, amit ő ugye akkor beszínez szűkítés után, de aztán egy-két mosással az kikopik, és szerintem minden kicsit extra színű vagy hajszínű nő szembesül ezzel a problémával, és ő javasolta ezt a balzsamot. Na most, nekem ugye megvan ebben a vöröses árnyalatban, ami a My Fair árnyalat, és megvan ebben a rózsaszín árnyalatban, ami a Willow, és most már, ha jól tudom, elérhető egy ilyen rezes árnyalatban is, illetve talán van szőkiknek meg barnáknak, de ezt nem néztem. Ez egy nagyon intenzíven színező, nagyon pigmentált hajbalzsam. Nagyon jól ápolja a hajam, most használtam. Na most, ha megnézitek, most a hajszínemet mondjuk
szörnyű fények vannak, és nem tudom, mennyi látjátok jól. De például nem sikerült egyenletesen eloszlatni, mert itt ez a sáv, ez picit ilyen vörösesebb, vagy rezesebb lett, itt meg kevésbé lett olyan. Az alját talán kevésbé fette be, bár nyilván a saját hajszínem sem egységes színű, mert hogy nagyon sokáig ilyen ombre volt, de minden esetre most azért van itt benne jó pár szín, és annyira nem vagyok vele elégedett, de ettől függetlenül magával a termékkel elégedett vagyok, csak én nem vagyok elég alapos használatakor. Én úgy szoktam keverni ahhoz, hogy ezt a rózsaszínes, mondjuk úgy rozgold árnyalatot elérjem, hogy 6 pumpa a rózsaszínből és 1 pumpa a vörösből, de most 2 pumpát raktam a vörösből, és meg is lett az eredménye, itt ez a rész, de nem baj, majd kikapik, egy mosással, vagy maximum 2 mosással kb. Kikapik. Szóval azt gondolom, hogy akinek mondjuk intenzív vörös haja, vagy nagyon világos szűk, és nagyon tetszik a rózsaszín, és kikapik neki egyből, ugye miután kijött a fodrásztól, annak érdemes beszerezni ezeket, mert nagyon sokan menne, sokáig elég, nagyon jól ápolja a hajat, és gyakorlatilag minden hajmosásnál tudod frissíteni a színét. Szóval erre szuper jó a termék. Nekem ugye egy kicsit bonyolultabb az egész, hogy mert hogy 2 színt kell keverni, hosszú a hajam, nem szoktam túl sokat pepecselni a felvitelet, tehát fogom bele, nyomkodom a kezembe, megpróbálom homogénre keverni a színeket, és aztán ugye így végighúzom így a hajamon, hagyom hatni egy ilyen 5-10 percig, ugye még közben zuhanyozok, vagy fürdök, és akkor utána leöblítem. Gyakorlatilag én majdnem minden hajmosásnál használom, mikor úgy rá tudom szállni azt a 10 percet, mert nem, van, amikor az se sikerül így a két gyerek mellett, de most például ugye használtam, és hát ez lett a végeredmény, látjátok. Nem rossz, de mondom, itt most kicsit ezt elrontottam, itt ez az oldal egy kicsit jobban sikerült. Most a hajamat azt úgy nézzétek, utána persze megmostam, vizes hajjal lefeküdtem, és ez lett a végeredmény, tehát ezt még csak nem is szárítottam meg semmit, nem csináltam el, nem vasaltam, ilyesmi. Kis hajvégápolót tettem még rá, meg kifésülő balzsamot. Na, ennyit erről. Szépséglabor, azt hiszem onnan rendeltem. De ha rákerestek, hogy Indula Color Blaster, akkor meg fogjátok találni online, le tudjátok rendelni. És nem túl drága, nem tudom mennyibe kerül, de nem horribilis összeg. Oké, jöjjön a dekor kozmetika, húzzunk bele, 8 percnél járok. Beszabadultam egyik nap a The Body Shopba, és szerettem volna venni magamnak egy primert, és így találtam az All in One Insta Blur primerre, ami egyébként pont akciós volt. Én 3843 forintért vettem 5490 forint helyett, és szerintem jó. És ezt úgy mondom, hogy én nagyon szkeptikus vagyok a primerekkel, tehát igazából nekem eddig egy sem vált be annyira, hogy azt mondjam, hogy érdemes rá bármennyit is költeni. Pedig vannak azért, úgy, mondjuk itt van a Benefitnek a Pore, mondjuk ez kis utazó kiszerelés, de itt van a Professional Primer, amit én nagyon sokan szeretnek. Én próbáltam ugye az Ordinary-nek a primerét, próbáltam a NYX-nek a primerét, de azt hiszem, hogy eddig ez vált be a leginkább. Tehát ez tényleg egy tömény szilikon anyag, amit felkensz a bőrödre, és olyan szinten kisimítja, ugye, hát nem kisimítja, csak ugye feltölti a barázdákat, a pórusokat, hogy wow. Úgyhogy ezt szoktam használni, nem mondom, hogy napi szinten, de nekem ez bevált, nem okozott pattanásokat, és azt gondolom, hogy annyira nem drága. El fogom használni, és lehet, hogy újra fogom menni, de az is lehet, hogy még kipróbálok valami más. Nagyon sokan mondják, hogy a Smashbox-nak a primerei szuperek, szóval lehet, hogy az lesz a következő. Na, az már mondjuk drága, ott már ilyen 10-esért vannak a primerek, szóval lehet, hogy ez lesz, majd meglátom. A következő termék szintén egy csalódás, vagyis hát nem mondanám azt, hogy csalódás, csak én egyelőre nem tanultam meg használni. Ez a Maybelline-nek a Dream Matte Blush terméke, ami egy krém pirosító. Hát látjátok, hogy túl sokat nem használtam eddig belőle. Én pont ma vagy tegnap néztem Karin Dragostól egy videót, amiben ilyen drogériás termékekkel készített sminket, és ő mondta, hogy az ilyen krém pirosítókat úgy kell felvenni, hogy az ujjaddal ugye megmelegíted a test hőmérsékleteddel a terméket, és akkor ilyen ütögető mozdulattal viszed fel a bőrödre. Szerintem én egyébként annó hasonlóan próbáltam, de én most egyébként nem néz ki rosszul, de nekem nem sikerült egyenletesen felvinni, tehát nekem foltos volt az arcomon, ugye alapozóra vittem fel. Lehet, hogyha nem ilyen nagyon matt alapozóra próbálnám, akkor jobban működnének együtt a krémpirosítóval. Nem tudom, mi a titka, majd még próbálkozom vele, mert egyébként a színe nagyon tetszik, ez ilyen rózsaszínes májvás árnyalat, én ezeket szeretem, nekem ezek állnak jól, és majd még szeretném használni, mert most egyre inkább próbálok arra állni, hogy kevesebb matt
mattosító terméket és több picit krémes terméket használjak, így ahogy megyek előre a korban. Értitek? A következő termék az, és még mindig van egy csomó szóval bele kell húznom, az szintén Body Shop, bár ezt előbb kellett volna mondanom, de mindegy, egy arcpermet, mégpedig ez a Coco Calming Face Mist Makeup Friendly. Tehát a lány nekem azt mondta, hogy nyugodtan fújhatom a sminkemre. Én igazából eredetileg sminkfixálót akartam venni, de nem találtam olyat, amit úgy árérték arányban megfelelőnek találtam volna, vagy megfelelőnek tartanék. Úgyhogy a Body Shop-ban mutatta ezt a lány, hogy ez nyilván simán bőrre, ez egy arcpermet, tehát simán bőrre is tudod, smink alá, smink felé, ahogy csak szeretnéd, fújhatod bárhova. Ő azt mondta, hogy több fajta van ebből, mind ilyen valamilyen gyümölcsös. Ő azt mondta, hogy azért ajánlja ezt, vagy ő azért szereti legjobban ezt, mert ennek a legfinomabb így a szórófeje, legfinomabb, tehát hogy a legfinomabb permetet ezt tudja magából kiadni. Hát most megpróbálom nektek megmutatni, de nem hiszem, hogy sokat fogtok látni. Aha. Tehát, hogy ilyen egyáltalán nem cseppek azok, amik a bőrödre mennek, hanem tényleg egy ilyen nagyon-nagyon finom szemcsés permet. Egyáltalán nem rontja a sminket, sőt, egy picit ugye ráolvasztja a bőrödre, mondjuk így, most egyébként ezt használtam, hát ebből túl sokat nem láttuk, maximum a highlighteremet, ami bármi meglepő, még mindig a Lovely Gold Highlighter, amit nagyon szeretek, vizes Beauty Blenderrel vittem fel, kicsit sokat sikerült, igen, tudom, de mikor ilyen sminkvideót veszek fel, akkor próbálok egy picit erősebb sminket készíteni, mert az mutat a kamera előtt, most ez a mai ez. Ez ilyen, és egyébként nekem nagyon tetszik, nagyon szeretem. Olyan kellemes ráfújni a bőrömre, tényleg annyira jó érzés, és tök jól egyben tartja utána a sminket. Azt nem tudom, hogy tartósabb lesz-e tőle a smink, de az biztos, hogy mikor elkészíted a sminket, és ezzel utána rámész, akkor sokkal szebb a végeredmény, sokkal szebb a finise az egésznek, hogy jobban egybe dolgozza így a textúrákat, tehát a port, a krémet, a mindent, szóval ez like. A következő termék egy szemöldök formázó gél, ami nem vár be. Alverde, nem tudom, szemöldök formázó gél barna színben, és van hozzá egy kis kefe, amit egy ilyen kis kefe, és csavaros ugye a gél. Megmondom őszintén, hogy nem nagyon volt lehetőségem így kipróbálni és teszteni, hogy mennyire teszi tartóssá a szemöldökömnek a szálait, tehát hogy mennyire tartja egy helyen, mert hogy annyira nem tetszik a színe, annyira ez a meleg barna, és ez nekem annyira nem álljó, tehát ha megnézitek, én mindig hideg barnát szoktam a szemöldökömre használni, bár lehet, hogy most már lassan jobban lenne egy picit melegebb irányba elmenni, és ez nagyon előtt ennek a színe az én színeimtől, tehát nekem ugye a hajszínem, meg alapvetően amiket szeretek, tehát a kontúrszíneket is inkább hidegebb árnyalatokat használok, és ez nem. De nem mondom, hogy ez nem fog változni, mert lehet, hogy fog. Most egyébként túl sok minden nem tudok róla elmondani, csak annyit, hogy a színe nem vált be, és ennyi. A következő termék akkor megint egy szemöldök formázó, mert hogy miután ez nem vált be, beszereztem egy másikat. Ez talán Forher Sandránál, de nem vagyok benne biztos, hogy nála láttam, hogy ő használta az Essence-nek ezt a szemöldök formázó géjét, ami a Make Me Brow nevet viseli. Na, ennek már szuper színe van, most egyébként ezt használtam, és hát túl sokat nem láttuk belőle, de ugye ő az. Ez a világos barna, azt hiszem. Nem látok színt. Igen, Blondie Brows, tehát hogy ez a szőkiknek való. Most én nem vagyok szőke, de nem szeretem, hogyha nagyon sötét egy ideje. Nem szeretem, régen szerettem, de most egy ideje már inkább ilyen picit világosabbra formázom a szemöldököm, mert úgy érzem, hogyha túl sötét, az öregít. Ennek jó a színe, könnyű vele dolgozni, tök jó, hogy ilyen pici a kiszerelése, de hogy nem teszi tartósá a szemöldökömnek a formáját, az biztos. Tehát, hogy szerintem a hajlakot fújnék rá tartósabb lenne. Úgyhogy ilyen vegyes, nagyon olcsó, valószínűleg emiatt is. Nem rossz, de szerintem fogok keresni valami jobbat. Ugye azt mondják, hogy az Anastasia Beverly Hills-nek van egy ilyen szemöldök formázó zseléje, ami Holy Grail. Lehet, hogy majd beruházok rá. Menjünk tovább. 42 kontúr ceruza. Szerintem korábbi videóban beszéltem már mindkettőről, és szeretem ezeket a rózsaszínes árnyalatokat. Essence Soft Contouring, illetve Trendy Tap Contour and Glide Contour Ceruza, nagyon hasonló mind a kettőnek a színe.
Jobban szeretem a trendi táposat, tehát pigmentáltabb és tartósabb, ő a trendi táp. Ő egyébként a kedvenc kontúrszeruzám, nekem a 400-as árnyalat, ez ami most itt van, de van egy 470-es árnyalatú, az barnásabb. Nagyon szeretem. Tehát ezt önmagában szoktam napi szinten használni, hogy csak ugye én picit túl szoktam kontúrozni a számat, most is látjátok, mert nagyon pici szám van. És van, amikor kb. Az egész számot ezzel így beszínezem, és nekem az a napi ajak rutinom, vagy ajak festő rutinom. De ezzel sincs bajom, ezzel az eszenszessel. Ez egy, egyébként itt nem tűnik kevés pigmentáltnak, ez egy picit májvásabb, rózsaszínesebb, ebben van egy picit több barna árnyalat az eszenszesben, ami egyébként a 07-es árnyalat, Lost in Love. Nekem ezek a színek állnak jól, mondjuk szeretek próbálkozni, vagy hát szeretek néha feltenni erősebb rózsokat is, de például az ilyen bordó, meg már az ilyen nagyon sötét árnyalatok már nekem nem állnak jól, mert azok már nagyon csontossá teszik az arcomat, vagy túl karakteressé, inkább így mondanám. De ezek a színek jók, mind a kettőt szeretem, hétköznapra el fogom használni mind a kettőt, ezt jobban tudom ajánlani nektek, hogyha tartós, könnyen használható kontúrszeruzát kerestek olcsón, akkor trendy tap. Jön egy szemöldök ceruza, ez Catrice Slim Ultra Precise Eyebrow Pencil, Brow Pencil, lalala, és nagyon szeretem ezt a szemöldök ceruzát. Nekem nagyon aszimmetrikus a szemöldököm, tehát itt egy picit, nem tudom, egy fél centivel rövidebb, mint a másik oldalt. Nimrod ébredezik, úgyhogy nagyon sietek. Egyetlen egy problémám van vele, hogy nagyon gyorsan elfogy. Tehát én ezt most már sokat gyára vásároltam meg, nagyon gyorsan elfogy. Ha az egész szemöldökömre ezt használnám, akkor szerintem kb. Egy ilyen két hét alatt elfogyna, mert hogy minden nap használok szemöldök ceruzát. Még mindig szeretném kitetováltatni a szemöldökömet ilyen mikroblading technikával, de még mindig nem találtam megfelelő embert rá. Na mindegy. Jó, ezt tudom ajánlani, ilyet kerestek, de spóroljatok használatával, szerintem tényleg csak oda használjátok, ahol szálakat kell hamisítani. Ennyi. És nem drága. Utolsó előtti termék egy szájfény. Egy ideje kerestem már olyan szájfényt, ami nem nagyon ragacsos. Többen ajánlottátok, megvan, többen ajánlottátok a Bourjois-nak a 3D effekt 8 órás szájfényét, ami nem rossz, de nekem ez is ragacsos egy kicsit, meg igazából nem vagyok ettől a szintől elájulva, hát most mindegy, ott van. Ez egy ilyen rózsaszínes barnás szín, és mindjárt megmondom melyik. Brun Poetic 33-as, annyira nem szeretem. Helyette, amit most vásároltam nemrég, Catrice Generation Plump and Shine Lip Gloss, és nekem a Sparkling Coral 060-as árnyalatban van meg, ezt nagyon szeretem. Ez talán egy kicsit kevésbé ragacsos, most felvészek egy kicsit, hogy lássátok, hogy milyen. Sophie állandóan lenyúlja, ez a kedvenc terméke minden az asztalról, és állandóan bekeni vele a szájra, úgyhogy már szerintem kb. Fele elfogyott, pedig csak két hete vásároltam. Annyira szép a fénye, bocs a csücsöri arc kifejezésért, csak a fényt akarom nektek mutatni. Kényelmes viselni, viszonylag tartós, nem volt drága, én nagyon szeretem. Most alul van, felül nincs, de se baj. És akkor az utolsó termék, mert Nimrod egyre jobban ficereg, az egy alapozó. Ezt az alapozót Maybelline Superstay Better Skin, vagy valami, nem, Superstay Full Coverage Foundation, igen. Én a 040-es árnyalatban vásároltam meg. Régen lehúztam ezt az alapozót, mikor az első flakont megvettem ebből a legvilágosabb árnyalatban télen, akkor nagyon nem tetszett a finisher rajtam, nagyon nem volt jó. És képzeljétek el, hogy most vagy a formula más, vagy a szín miatt nagyon picit más, az összetétel, fogalmam sincs, ha egyébként lehetséges ez egy alapozónál, de ez meg nagyon bevált. Egész napot nem bír ki átfényesedés nélkül, nekem kombinált bőröm van, tehát középen gyorsan zsírosodik, de vannak ugye szárazabb részek, de igazából azért nem problémás, tehát hogy nagy bajok nincsenek a bőrömmel, hál' Istennek, lekopogom. Olyan szép a finise, mondjuk ahhoz kell is felvinni belőle azért mennyiséget, de olyan szép a finise, hogy egy ilyen új bőr konkrétan. Elég tartós, nem totál mat, de azért tehát első körben matriszált, csak aztán szépen átfénylik így a nap folyamán. Érdemes azért jól aláhidratálni, érdemes primert használni alá, és akkor lehet tartósabbá tenni. Én púdert csak a T-zónára szoktam feltenni, úgy használom. Most egyébként ez van rajtam bekeverve a L'Oréal-nak
a Infallible 24 órás freshware alapozójával. Úgyhogy most ezt nagyon ajánlom, hogyha kerestek szép finisű, jó fedésű, tartós alapozót. Ha nagyon zsíros bőrötök van, akkor használjátok a pudert. Ennyi. Oké, remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek, akkor iratkozzatok fel a csatornára, meg megnyomhatjátok a csengőt is, ha szeretitek értesítéseket az új videókról. Én most búcsúzom. Kommenteljetek a termékekkel kapcsolatban, hogy kinek mi van, meg kinek mi vált be, mit tud ajánlani, blablabla. Imádom ezeket olvasgatni, meg próbálok válaszolni mindre, ami olyan. Szóval most búcsúzom, mert Nimrod most már felállt a kiságyban. Hamarosan ismét jelentkezem, legyen szép napotok, sziasztok!